Sziasztok! Ebben a videóban érkezem egy augusztus havi összesítővel, hogy mennyit költöttünk élelmiszerekre. Csak 3 heti bevásárlás lesz, mert egy hetet nem voltunk itthon. Mutatom is akkor, hogy melyik nap, miket vettem, mi a menüterv, és hogy az mennyibe került. Sziasztok! Ma augusztus 5-e van, és ez az első úgy igazán bevásárlásom ebben a hónapban. Úgyhogy mutatom is, hogy miket vettem, és most kicsit változtatunk. Ugye útközben mondom azt, hogy majd mi lesz a menü, tehát nem a legvégén, illetve vásárlásonként fogom mondani azt, hogy akkor ugye mennyibe került, és akkor a legvégén a videónak majd összegezzük akkor, hogy mennyit is költöttem augusztusban. Kezdjük ismételten itt a jobb sarokban. Jött haza egy babkonzerv, ezt a mai ebédhez fogom már felhasználni, mert csinálok babsalátát egy ilyen csirkés enchiladához. Jött haza vöröshagyma, jött haza 2 darab citrom. Erre most teljesen rákattantam, hogy 2-3 citrom mindig legyen itthon, mert vagy ugye esetleg sütök valamit, de általában ugye így napközben ilyen kis limonádénak szoktam felhasználni. 2 fokhagyma, egy újhagyma, egy uborka, 2 darab répa, ez majd az egyik főételhez fog kelleni a héten. Akkor jött haza 2 darab ilyen saláta mix, ez a rosszó, ez lesz ma ebédhez felhasználva. Majd látjátok a többi hozzávalóját is az enchiladásznak, de szeretnék csinálni egy kis salit emellé, az étel mellé, mert szerintem jól passzol. Akkor egy fült banán, jött haza egy ilyen hálós avokádó, ez most egész jó árban volt, meg ugye ezek még egy picit keményebbek, tehát ismételten pár napot azért várni kell. Jött haza pár szem paradicsom, 3 szem, de ilyen hatalmas, tehát ez majdnem 1 kiló burgonya, ebből is ugye fog kelleni majd a főételhez. Hát most tényleg nem akartam azt, hogy 1 darabot hozok 3-at akkor, aztán majd lesz belőle valami, hogyha nem is használom fel mindet. Akkor felvágottakból mutatom a legalsót, ez az XXL-es fekete erdős sonka, ez ugye ilyenkor nagyon jó árban van a szokásos kiszereléshez képest. Akkor jött haza pikok, pure felvágottak sertéskaraj, sült sonka, 2 is hoztam belőle, mert ezek ma akciósak voltak. Kevesebb, mint 400 forint volt 10 deka, illetve jött haza egy gyulai kolbászt, ezt múltkor is vettük, és ez nagyon finom volt, úgyhogy most vettem megint. Akkor egy tejföl, ez is a mai ebédhez fog kelleni, ugye ez megy egy kicsit a tetejére ennek a enchiladásznak, és a végére meg ugye sajt, de ilyen reszelhető sajtom, az van a fagyasztóban, vagy hát volt a fagyasztóban, mert ugye kivettem az utolsó darabot. Akkor 2 darab görög joghurt, csak a szokásos reggelihez, mint a túró is. 2 sajtot hoztam, ami egy kicsit azt mondom, hogy különlegesebb, legalábbis, hogy nem mindig vesszük meg ezeket. Kicsit ilyen büdösebb sajt, vagy nem is tudom, hogy mondjam, de az Ákos nagyon szereti. Én is megeszem így a belsejét, de azért van egy erőteljes illata, tehát aki esetleg nem ismeri, az ne lepődjön meg, hogy azért tudja piszkálni az orrodat. Illetve jött haza egy camembert, ezt is már nagyon régen ettük, és most úgy megkívántam, ahogyan konkrétan ezt a sajtkrémnek hívja ez, de hogy amúgy mit tartalmaz, azt most hirtelen nem tudom, csak néha van, hogy ezekre így rákapok, és úgy jól esik ezt tenni ugye így felvágottakhoz, és most ugye ezen a héten legalábbis ugye ilyen XXL napok vannak, ezért ugye ezt a mini mozzarellát is vettem, ilyenkor ugye ezek a kiszerelések jobban megérik, ahogyan a szokásos kis vegyes diófélék, a zappehely elfogyott, vagy hát fogyóban van nagyon a fekete bors, úgyhogy azt vettem 2 csomaggal. Még amúgy így a zöldség-gyümölcs szekcióhoz tartozik ez a hálós piros alma, ez amúgy nagyon jó árban volt. Tehát ahhoz képest, hogy vannak almák, amik 1500 forint a kilója, ennek azt hiszem 700 volt, vagy nem is tudom, de ezt kiírom ide, mert lehet, hogy ez máskor is van, és nem csak most ezen a héten. Akkor jött haza egy tortillalap, mert ez fog kelleni majd az enchiladászhoz, és csinálhatnám magam is a tortillalapokat, de azért megmondom őszintén, az tényleg egy melósabb munka, tehát azt akkor szoktam csinálni, hogyha jobban ráérek, és ma már ugye közeledünk egy kicsit az ebédidőhöz, úgyhogy ennek ugye neki kell majd állni hamarosan, és akkor így azért mégis egyszerűbb. Akkor jött haza ugye egy tojás, jött haza szeletelt sertéskaraj, ebből majd rántott hús lesz, curry szósz lesz hozzá, amit már egyszer láthattatok a csatornámon, illetve csirkemellfilét vettem ezt a mai napra a enchiladászhoz.
És akkor jött haza 2 tej, egy zaptej, mert most már elfogyott, amit a kiflitől rendeltem, és most ezt a 1,5%-os laktózmentes tejet hoztam, mert egyáltalán nem volt a 2,5%-osból. Persze ezt is megiszom, de a 2,5-eset jobban szeretem. Azt hiszem mindent is megmutattam, hogy miket vettem a mai napon. Tehát csak ismétlésképpen, ugye a mai napon ebédre, meg hát a holnapi napra is ez a tortillába tekert csirkés enchiladas lesz, amit még soha nem csináltam, ezt a szaftot legalábbis, ami ugye jár ehhez az ételhez, de majd miket ettünk videóban láthatjátok. Utána lévő napokban meg ugye lesz ez a rántott hús, ezzel a japán körivel, amiben kerül majd krumpli, répa, meg hát természetesen rizs, de az meg ugye van itthon. Úgyhogy ez lesz ilyen 4 napi kaja. Most nem tervezek többre, mert ugye ma kedd van, és lesz majd hétvégén egy nap, amikor amúgy is egyedül vagyok itthon, és akkor meg megeszem azt a húsos batyut, a gyózát, amit a kiflitől rendeltem. Így a következő 4-5 napra ez a terv, és akkor mondom is, hogy mennyibe került. Ez most összesen 25.805 forintba került. Azért is szerintem lett olcsóbb, mert ugye nem egy teljes hétre vásároltam, illetve ugye csak 2 féle hús jött ma haza, viszont cserébe vettem azért drágább sajtokat. Na de a lényeg, hogy ez lett volna akkor a mai napon, augusztus 5-én érkezem a következő bevásárlással. Augusztus 11 van hétfő, és érkezem egy újabb bevásárlással a Lidlből. Most egy kisebb bevásárlás történt, ugyanis tehát szerintem nem vettem egyáltalán reggelinek valókat, tehát ilyen hideg felvágottakat, vagy zöldségeket, tehát paradicsom, meg ilyesmi, mert még rengeteg van. Ugyebár volt pár nap, hogy én egyedül voltam itthon, tehát nem is fogyott olyan mennyiségben, és ahol Ákos volt hétvégén, onnan hozott egy csomó mindent. Szóval nem kellett venni semmit, és ugye most csak egy hétig vagyunk itthon, és utána egy hétig nem vagyunk itthon, úgyhogy mindenképpen szeretnék elfogyasztani mindent a hűtőből, hogy semmi olyasmi ne maradjon ugye benne, ami romlandó. Na de, attól még enni kell, úgyhogy ebédnek valókat vásároltam legfőképpen. Kezdem is itt ezen a végén. Vettem egyszer egy ilyen passzírozott paradicsomot, mert paradicsomos húsgombócot fogok csinálni, és ahhoz vettem ugyebár krumplit, vettem a darált húst, vettem 3 szem hagymát, ez szinte mindegyik ételhez fog majd kelleni, akkor egy tejfölt, egy sima túrót, mert ez sokkal olcsóbb volt, mint a laktózmentes, úgyhogy most úgy döntöttem, hogy beveszek egy laktóztablettet, mielőtt a túrós tésztát esszük, úgyhogy túrós tészta lesz majd az egyik étel még. Vettem répát, borsót, ennek csak a felét használom fel egy borsóleveshez, a másik felét pedig borsós tokányhoz, így legalább akkor ez is el fog fogyni. Vettem egy fej salátát, mert szeretnék csinálni majd tojásos nokedlit, ugye ehhez vettem a lisztet is, vettem a tojást, vettem egy karajt, és ebből majd a borsos tokány lesz. Vettem egy majonézt, mert az teljesen elfogyott itthon. A rizs is, tehát ez a sima rizs elfogyott teljesen, ugye még sushi rizs, meg baszmati rizs az van. Vettem egy tejet, egy nagyon kevés van még a zaptejből, meg a ugyanígy laktózmentes tejből, de most szerintem ez az 1+, ez elég lesz, és megváltoztatták a kinézetét. Isten tudja miért. Oké. Akkor vettem sütőpapírt, ugye elfogyott, vettem tortillalapokat, mert csináltam 1-2 napja sült paprikás humuszt, és szeretjük ugye belekenni tortillába, és úgy enni felvágottal zöldségekkel, vagy csak így önmagában a tortillával, úgyhogy ezért vettem, és ennyi. Tehát látjátok, nem vettem semmiféle felvágottat, mert az most van bőven, meg sajt is, meg paradicsom, avokádó, ilyenek, uborka. Úgyhogy ez volt a mai bevásárlás, mondom majd akkor a végén, hogy ez mennyibe került. És mivel egy hétig nem leszünk majd itthon, ezért valószínűleg ebben a hónapban csak 3 bevásárlás lesz, na de majd érkezem, hogyha visszaértünk a nyaralásból. Augusztus 26-a van, ami azt jelenti, hogy elérkeztünk az utolsó augusztusi bevásárláshoz, és ez most egy egész nagy bevásárlás lesz, mert tegnap jöttünk meg a nyaralásból, több mint egy hétig nem voltunk itthon, tehát nagyon sok minden hiányzott, hogy pótolni kellett. Ezért is van az, hogy most konkrétan az étkező asztalra pakoltam ki, mert a pultra nem férnek oda a dolgok.
Úgyhogy kezdeném is a fagyasztott termékekkel, hogy azt gyorsan berakhassam a mélyhűtőbe. Vettem az áfonyát meg a mangó kombómat, és akkor átjövünk a másik sarokba, mert ezeket is a fagyasztóba szeretném majd berakni, és közben mondom is ugye, hogy mi lesz a heti menü. Szóval vettem ezt a sertésmarha darált hús kombót, 500 g-os, ebből lesz majd lazanya. Vettem csirkemell filét, ebből nem főétel fog készülni, hanem szeretnék kísérletezni felvágottal, vagy hát úgymond ne felvágottat kelljen venni, és hogy itthon megcsinálni, megfűszerezni, kisütni a csirkemellet, megnézni ugye, hogy meddig lesz jó, hogyha elkészítek egy ilyen 650 g-os csirkemellet, kicsit jobban odafigyeljünk arra tényleg, hogy minél kevesebb ilyen csomagolt felvágottat vegyünk. Megyek tovább a hűtőtáruval, hogy tudjam berakni a hűtőbe, mert még itt augusztus utolsó hetén egész jó melegek vannak. Nem szeretném, hogy bármi tönkre menjen, szóval ugyebár kísérletezni szeretnék a felvágottal, de hát ettől függetlenül kellett azért venni egy párat. Ettől függetlenül jöttek haza felvágottak, például a Peacock Pure-tól ez a csirkemell szeletek, a füstölt főt, jött haza Pure-tól sertéskaraj, vettem most egy ilyen norvég füstölt lazacot, vettem hozzá cottage cheese-t is, és majd szeretnék ugye ilyen kis szendvicset csinálni. Akkor jött haza egy sült sonka, illetve egy bacon. A bacon leginkább így a reggelihez vagy vacsorához, hogyha tojást szeretnénk enni, amiatt vettem, nincsen különösebb, nagyobb terv vele, jó, hogyha van itthon. Akkor a humusz, most már tudjátok jól, hogy csinálom magam itthon a humuszt, viszont ismételten nem volt a Lidlben csicseri borsó. Ez most már nem tudom hányadik alkalom, hogy nem tudok venni, mármint a konzerv csicseri borsót, ezért most úgy döntöttem, hogy kész humuszt veszek, egy csípőset és egy ilyen falafel mangósat. Én régen ezt tettem, hát szinte majdnem minden héten, úgyhogy most egy kicsit nosztalgiázok, hogy vettem megint egy ilyet. Akkor, mint mondtam, lesz cottage cheese, ugye a lazachoz. Vettem egy vajat, illetve egy sütőmargarint. Sütit fogok majd sütni, majd látjátok, hogy melyik gyümölcsöt vettem hozzá. A vajat én szoktam ugye kenyérre is kenni, de van, hogy sütihez is használok fel belőle. Jött haza 2 darab mozzarella, vettem egy burratát, illetve egy camembert. Most viszonylag sok sajtot vettem. Van amúgy még itthon egy nem megbontott ilyen, azt hiszem osztrák sajt, még mielőtt elmentünk nyaralni, azóta megvan, de még mindig jó. Úgyhogy most ezeket a sajtokat pótoltam. Illetve mondtam, hogy lesz lazanya, és ahhoz vettem megint ezt a 700 g-os trapistát. Ennek ismételten a felét fogom felhasználni majd a lazanyához, a másik fele megy a fagyasztóba, és akkor így jó kis tartaléknak. Jött haza egy tejföl, mert amit nem láttok itt, az kolbász, illetve krumpli. Krumpli az még mindig volt, nyaralás előtt vettem jó párat, és maradt meg belőle, és kolbászt meg hoztunk haza anyuméktól, vagy hát ahol ugye anyumék laknak, ott a Hentestől hoztunk haza kolbászt, és szeretnék csinálni egy magyaros burgonyalevest. A mai napon az lesz az ebéd, de valószínűleg marad belőle holnapra is, szóval ehhez vettem a tejfölt. A túró az egyik a szokásos kis reggeli zapkásánkhoz, a másikból meg szeretnék majd körözöttet csinálni a héten, vagy jövő héten, azt majd még meglátom. A lényeg, hogy legyen itthon, mindig nézem, mint szoktam mondani, hogy meddig jók ezek a termékek, és amúgy azt kell, hogy mondjam, hogy a mai napon, tehát 26-án nagyon sok olyan termék volt kint, ami ma jár le, úgyhogy egy kicsit turkáltam a hátsóbb sorokban, de gondolom ezzel mások is vannak így, hisz ugye nem ma fogom elfogyasztani. És akkor 3 darab görög joghurtot hoztam, most azért 3-at, mert szeretnénk ezt is úgymond, mint nassolás használni. Fogok csinálni majd ismét granolát, és ahhoz ez jó ilyen kis délutáni nasinak, valami gyümölcsöt vágunk még hozzá, úgyhogy azért is hoztam most 3-at, hogy legyen bőven. Akkor a szokásos tej és a zaptejem, és akkor folytatjuk a nem hűtött árukkal, vagy hát a legtöbbje nem a hűtőbe fog kerülni. Egy csomag bébispenót, szendvicsekbe, vettem egy csomag kaprót, illetve a hozzávaló uborkát, mert hát még a héten lehet, hogy lesznek ilyen 30 plusz fokok, és az lett kérve, hogy egy utolsó alkalommal legyen készítve kovászos uborka, úgyhogy ennek eleget teszünk. Akkor jött haza 4 darab répa, 2 darab uborka,
egy darab cukkini. A cukkinit is leginkább azért vettem most, hogy az ilyen humuszos kenyerekre így egy kicsit megsütöm, só, bors, és akkor az megy rá ilyen feltétnek. Ha nem fogyasztom el itt a következő 2-3 napban, én azt szoktam csinálni, hogy megpucolom, megmosom, és vízbe rakom, és úgy rakom be a hűtőbe, akkor szép ropogós marad. Akkor egy pár szem paradicsom. Most a Lidlben csak ilyen gigalila hagymák voltak. Nem találtam a kisebbik verziót, úgyhogy ezt hoztam haza. Fokhagyma főzéshez is, meg majd a koviubihoz. 6 darab ilyen gálaalma, 2 darab citrom. Vettem szilvát, mert szeretnék csinálni majd szilváslepényt, ugye ezért vettem a margarint is, liszt meg van itthon, illetve jött haza egy banán, ez még a zöldebbik fajta, hogy kitartson egy hétig, vagy akár hosszabb ideig is. Akkor jött haza egy üveg pesto, ezt is így inkább a szendvicsekbe, hogyha ilyen mozzarellás, paradicsomos szendvicset szeretnék csinálni, akkor ugye a pesto az tök jó kis kombináció. Kapribogyó, szeretjük így reggelihez vagy vacsorához, hogyha hideget eszünk, nassolni, vagy ha borozik az ember, ugyanígy az olívabogyó is, ez rendszeres vásárlás, paradicsomszósz, ez majd a lazanyához fog kelleni. Akkor amit még nem nagyon láttatok, hogy mi lesz a másik étel, amit csinálok a héten, vagy hát ahhoz nem láttatok még vásárolt terméket szinte, az indiai dált szeretnék csinálni, és vörös lencsém van itthon, és vettem hozzá sárga borsót is. Természetesen nem az egész csomagot fogom felhasználni, de láttam egy ilyen receptet, amiben ilyen vegyesen vannak benne ezek a borsók, és akár zöld borsót is lehet hozzárakni, és egy fél csomag van még a fagyasztóban abból is, és egy olyan indiai ételt szeretnék majd csinálni a héten. Baszmati rizssel, és rizs is van itthon, tehát igazából ehhez az ételhez csak ezt kellett megvenni. És akkor az elmaradhatatlan zappehely, ebből most 2 vettem, mint mondtam, szeretnék csinálni majd granolát, meg a reggeli zapkásánkhoz kell. Mivel tegnap jöttünk meg nyaralásból, tegnap már elkezdtem bekeverni a kovászt, de ma még etetni kell. Talán majd délután már tudom gyúrni, de majd meglátom, hogy hogyan viselkedik, de emiatt venni kellett kenyeret, és most már nagyon régen vettük ezt a kis téglakenyerünket, amit régi feliratkozók ismerhetnek, hogy ezt mi nagyon szeretjük, leginkább pirítva, és ezért most vettem egy ilyet, meg 2 csomag tortilla lapot. Tojás is jött haza, sütihez, reggelikhez, akármihez, és utolsó pillanatban láttam meg, hogy ez az olívaolaj, amit én használni szoktam, ez ma akciós. Már majdnem kezd kifogyni, de ma még nem vettem volna amúgy, viszont mivel láttam, hogy akciós, ezért úgy döntöttem, hogy akkor ma megveszem, mert ha meg jövő héten megyek el, akkor valószínűleg megint eredeti áron van, szóval jött haza egy olívaolaj is. Tehát mielőtt mondom az összeget, a 3 étel, amit főzni fogok a héten, az magyaros burgonyaleves lesz, egy indiai dál és egy lazanya. A lazanyához is nem láttatok itt tésztát, mert azt magam gyúrom, és tojást vettem, liszt meg van itthon. Összesen 40.543 forintot fizettem. Hát aki néz már egy jó ideje, az tudja, hogy ilyen nagyot egyszerre nagyon ritkán szoktam vásárolni, de most tényleg mindenből kifogytunk itthon, úgyhogy pótolni kellett nagyon sok mindent. Akkor nézzük is, hogy összesen most augusztusban mennyit költöttem. Tehát akkor összesen kevesebb, mint 80 000 forintot költöttem augusztus hónapban. Hatalmas különbség az előző hónaphoz képest, hisz hát nem voltunk itthon egy hetet. Mostantól így havi összefoglalóként szeretném nektek mutatni ezeket a bevásárlásokat. Szerintem így jobban látjátok azt, hogy egy adott hétről a következő hétre mik maradnak meg, mint élelmiszerek, és hogy mi az, ami el lesz fogyasztva egy héten belül. Tehát ez talán egy kicsit átfogóbb, és több értelme van, mint hogy csak hetente felrakni ezt a videót, de írjátok meg kommentben, hogy hogyan szeretnétek ezt látni a jövőben. Remélhetőleg így havi összefoglalóként is tetszik majd nektek, úgyhogy legközelebb majd egy szeptember havi bevásárlást fogtok látni. Ha tetszett a videó, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha még nem tetted meg, akkor mindenképpen iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le videókról. Találkozunk a következőben. Sziasztok!